I have a position at Bristol University. I'm a professor of engineering design. Tehát a Bristoli Egyetemen mérnöktervezéssel vagy terméktervezéssel foglalkozom. I also work with the Discovery Institute in the United States. A Discovery Institute-nál is dolgozik az Egyesült Államokban. I'm also an adjunct professor at Liberty University in the United States. Illetve van egy associate adjunct professor? Adjunct. Illetve van egy ilyen valamilyen professzori állása is a Liberty University-n az Egyesült Államokban. Ez egy keresztény kreacionista egyetem. Those three posts are about half-time each. This is 3.5, or Yeah. just 1.5, okay. I'm not very good at mathematics. Tehát, hogy itt ezen a három helyen dolgozik, így hol úgy részmunkaidőben. And in my spare time, I travel to give these talks. És a szabad idejében pedig rendszeresen utazik előadásokat tartani ilyen teremtés témában. I work for the British Olympic cycling team. A brit olimpiai bicikli csapatnak is dolgozik. At the moment we're testing for the 2028 Olympics. Jelenleg a 2028-as olimpiára tesztelik a legújabb biciklit. The last three Olympics, Team GB came top of the medal table for this cycling. A legutolsó olimpián a brit olimpiai csapat volt bicikliből az éremtáblázat elején. So we're trying that for the Los Angeles Olympics. És így a Los Angeles-i olimpiára is hasonló eredményt próbálnak majd elérni. So in the lunchtime, someone was asking me this question. Ebédidőben a következő kérdést tették fel, hogy az evolúcionisták miért nem ismerik be elméletüknek a gyöngeségeit. And this is the answer. A válasz pedig Róma 1.18 emberek, akik eltagadják az igazságot. Yeah, it's a spiritual battle. Ez egy lelki harc. I liked the talk this morning by the lady Kinga. Nagyon tetszett délelőtt Kingának az előadása. She was explaining the students are told you have to believe science. Aki elmondta, hogy a diákoknak azt tanítják, hogy el kell hinniük a tudományt. But I would make this important point. De ezt nagyon kiemelném. There are two types of science. Hogy kétféle tudomány van. One is observational science. Az egyik az, amit meg tudunk figyelni, ezt ilyen megfigyelési tudománynak lehet talán nevezni. Which is very reliable. Ami nagyon megbízható. But there's historical science. De ugyanakkor van a történetre vonatkozó tudomány. Which can be totally wrong. Ami a történelemre vonatkozóan akár teljesen téves következtetésekre is vihet minket. So it's wrong to say to a student. Tehát ezért helytelen azt mondani a diákoknak. You can trust the evolution because it's science. Hogy megbízható, vagy bízhatnak az evolúcióban, mivel az a tudomány. Because evolution is a historical science. Mivel az evolúció az egy ilyen történeti tudomány. I also liked the talk by Imre. A második előadás is tetszett neki. And to make one important point. És hogy egy újabb fontos dolgot kiemeljen. Students are often told biology is all about chemistry. Sokszor azt mondják, hogy a biológia igazából az csak a kémiáról szól, vagy arra visszavezethető. But this is a mistake. De ez hiba. Biology is all about chemistry plus engineering. De a biológia igazából az kémia plusz a mechanikai vagy gépészmérnökség. And engineering is the most important one. És a mérnöki tudomány az sokkal fontosabb. Because it organizes everything. Mivel ez foglal mindent keretbe, szabályoz. But the evolutionist doesn't want to acknowledge engineering. De az evolúcionisták a mérnöki részt nem nagyon szeretnék elfogadni. Because engineering means it was designed. Mivel a mérnöki rész egyben azt is maga után vonja, hogy tervezés van az egész mögött. I spend a lot of time teaching biologists how things work. Nagyon sok időt töltök azzal, hogy biológusoknak magyarázom el, hogy hogyan működnek a dolgok. Because they haven't studied engineering, I have to explain to them how living things work. Mivel ők nem tanultak mérnöki tudományokat, nekem kell elmagyarázni azt, hogy az élő dolgok valójában hogyan működnek.
But now I will talk about the beauty of creation. De most az előadásban a teremtés és teremtettség szépségéről fogok beszélni. If you're interested, I have some publications on this. Hogyha érdekli önöket, ezen a területen is van több publikációm, cikk, könyv. My website has some videos, if you like videos. A saját weboldalamon különböző videók is találhatók, hogyha esetleg ez érdekli önöket. This year I've traveled to many beautiful countries. Ebben az évben számtalan csodálatos országba utazhattam el. Different parts of the United States. Az Egyesült Államok különböző részeire. And Italy, Germany. Olaszország, Németország. Holland, Belgium. Hollandia, Belgium. My first trip was to New Zealand. Az első utam az Új-Zélandra vezetett. I gave some creation talks. Ahol a teremtés témában tartottam pár előadást. But I also took my 2 sons. De elvittem a 2 fiamat is. They like surfing. Akik szeretnek szörfözni. I took them to a very remote part of New Zealand. És Új-Zéland egy nagyon félreeső helyére vittem őket. On the south tip. Right on the south coast of a déli partjára Új-Zélandnak. We went to a beach that was many miles long, many kilometers long. Elmentünk egy olyan partszakaszra, ami sok kilométer hosszú volt. And a pod of dolphins spent 1 hour surfing with my 2 sons. Dolphins. Yeah, but how many? About 24. Kb. 24 delfin ott körözött a fiaim körül egy órán keresztül. I will show you a video. És mutatok erről mindjárt egy videót. And you can see 3 dolphins surfing with them. És látszani fog majd 3 delfin, ahogy velük szörföznek. Okay. I do it again in case you didn't see. To the right, you see the dolphins. Jobb oldalt látszik egy delfin, 2. Yeah. For 1 hour, the dolphins would not leave my sons alone. És 1 órán keresztül a delfinek nem mentek el, hanem ott voltak a fiai közelében. So this was very beautiful és ez nagyon csodálatos volt. Sorry. Yeah. Okay. Sorry. I need to. Right. Okay. What have I done? Don't worry. It happens also to me. Is it? Is what I end that. I think this will be okay now. Okay, it's come So back. it's closed. So yeah. So I'm ready. Sorry, I've lost. Can you see my? I've lost it. I've lost my presentation. I have it on my laptop. Okay, I might be able to get in now. I did have. I've lost my presentation. Have you deleted it? Egyetemi oktatóként ez velem is sokszor előfordult már, hogy minden jól működik, egészen addig, amíg a hallgatók elő nem kerülök, és akkor nem csatlakozik.
history. You might find a file. Okay, yeah. Okay, just So in the recently open ones. okay. This is I found it. that's also my last solution usually. Thank you. So, my last trip abroad is to another beautiful country. És idén a legutolsó utam, ez egy újabb csodálatos országba vezetett el. So I start the year and finish the year surrounded by beauty. És az év elején és a végén is olyan helyeken voltam, ahol ilyen nagyon szép helyek vesznek körül. I often give this talk in Germany, so I have to have a German. Gyakran slide. Németországban tartom ezt az előadást, és így odautaló képeket is berakok. Engineering can also be beautiful. Nem csak a Bajor Alpok, hanem a német mérnöki eredmények is szépek lehetnek. But now I will encourage you with a brief talk about these areas. De most az előadásban az alábbi területekről fogok beszélni, erre bátorítom önöket. So first of all, flowers. Először is a virágokról. But it's important to know there are different types of beauty. De fontos leszögezni, hogy a szépségnek különböző részei lehetnek. You can have a raw beauty like the mountains, Lehet egy ilyen magában lévő vad szépség is, mint a hegyek. but this is different to what we call an added beauty of flowers. De ez különbözik attól, amit a virágok hozzáadott szépségének nevezhetünk. You can also have a functional beauty like a seagull, Beszélhetünk funkcionális szépségről, mint egy sirály esetében, but a peacock is an added beauty. de például a páva esetében egy ilyen hozzáadott szépséget láthatunk. If you look at a beautiful building like a cathedral, Hogyha egy ilyen csodálatos építményt nézünk, mint például egy katedrális, you see the architect added beauty. látjuk, hogy az építész számos hozzáadott értékkel látta el. The beautiful curves don't make the cathedral stronger. Tehát a különböző görbületek, hajlatok nem teszik stabilabbá az építményt. It's clear it's there for the sake of beauty. Ezek kizárólag csak a szépség kedvéért vannak ott. And it shows there must have been a designer for that cathedral. És egyértelműen azt mutatják, hogy a katedrálisnak kellett lennie egy tervezőjének. Sometimes in nature we see this kind of beauty. És sokszor, vagy néha a természetben látunk hasonló szépséget. And I will concentrate on this type and give you examples. És az előadásokban erre a fajta szépségre koncentrálok, és erre próbálok példákat adni. It's a great encouragement to a Christian Nagy bátorítás a prédikátor könyvében, God has put in creation. hogyha azt a szépséget nézzük, amit Isten a teremtett világba helyezett. Shall I read it? Okay. Yeah. Tehát Prédikátor könyve 3:11, mindent szépen csinált az ő idejében. This person is a very leading evolutionist. Ez a személy egy világszinten is vezető evolucionista. He said, beauty is the biggest problem for evolution. Aki azt mondja, hogy a szépség a legnagyobb probléma az evolúció számára. I agree with him. Egyetértek vele. Darwin also thought beauty was the biggest problem for his theory. Darwin is azt gondolta, hogy a szépség a legnagyobb probléma az elmélete számára. He said that flowers were a big challenge. Azt mondta, hogy a virágok rendkívül komoly kihívást jelentenek, There was no fossil evidence for flowers evolving. hogy nincs fosszilis megkövesedett bizonyítéka annak, hogy a virágok kifejlődtek volna. So he called it an abominable mystery, És ő ezt egy szörnyűséges rejtének hívta. a big problem. Nagy problémának. You are familiar with the teaching in Matthew 6. Valószínűleg ismerik Máté evangéliumában a 6. résznek a tanítását. Because Jesus taught that God has clothed the flowers with beauty. Ahol Isten arról beszél, hogy a virágokat szépséggel ruházta fel. When you think about it, it's saying that God deliberately made flowers to be beautiful.
És ha erre gondolunk, akkor azt látjuk, hogy Isten szándékosan ruházta fel a virágokat ezzel a szépséggel. When I read Matthew 6, I see God is saying he wants to make flowers beautiful. És hogyha ezt a részt olvasom, akkor arra gondolok, hogy Isten a virágokat szépnek akarta elkészíteni, teremteni. They are more beautiful than even Solomon in all his glory. Sokkal szebbek, mint Salamon az ő dicsőségének teljességében. Every flower that God made, he was thinking, how can I make this beautiful? És mikor Isten ezeket a virágokat teremtette, gondolhatta azt, hogy hogyan tehetem ezt a virágot csodálatossá. I see God's design and planning in flowers. Én Isten tervezését és munkálkodását látom a virágokban. There are three problems for evolution. 3 probléma merül fel az evolúció számára. One, no fossil evidence. Az egyik, hogy nincsen semmilyen fosszilis bizonyíték ezekre. Secondly, it's very complicated how you get these shapes and colors. Másodjára az rendkívül bonyolult, összetett folyamat, hogy hogyan kapjuk meg a különböző formákat és színeket. Thirdly, there is more beauty than is required. És harmadjára pedig, hogy sokkal több szépséggel találkozunk, mint amire valójában szükség lenne. Insects do not need that level of beauty to be attracted. Tehát, hogy a rovaroknak nincs szükségük a szépségnek erre a magas szintjére ahhoz, hogy odavonzódjanak a virágokhoz. It only makes sense with a biblical worldview. És ennek a szépségnek csak a bibliai világkép ad értelmet. To produce color, flowers have very complicated pigments. Ahhoz, hogy színeket állítsanak elő, a virágoknak nagyon összetett pigmentekre van szükségük. They are not simple things, they're very complicated designs. Ezek nem egyszerű dolgok, hanem nagyon bonyolult tervezett dolgok. I assume you have buttercups in Hungary. Valószínűleg van Magyarországon is ilyen virág, ez a gólyahír. Boglárkaféle. This is considered a very simple flower. Ez egy nagyon egyszerű virág, állítólag. But it's not a simple flower. De egyáltalán nem az valójában. This is a scientific paper at the bottom. Ott alul van egy tudományos cikk. And the scientists said they are astounded at buttercups. Ahol leírják a kutatók, hogy le vannak nyűgözve ezektől a boglárkaféléktől. Because it produces a gloss, a shiny gloss that Mivel reflects. egy fényességet mutat ez a virágszírom. Yeah. It uses thin film interference. És hogy egy vékony film okozta interferenciát okoz a fényesség előállításához. And engineers would like to copy the design. És a mérnökök boldogok lennének, hogyha ezt le tudnák másolni. If you hold this flower to your cheek, it reflects yellow on your cheek. Hogyha oda tartjuk az arcunkhoz, akkor visszatükrözi a arcunknak a színét. It reflects the color of them. Yeah. There's no such thing as a simple flower. Tehát valójában nem létezik olyan, hogy egyszerű virág. So with flowers we have bright colors. Tehát a virágoknál találkozunk világos színekkel, We have sweet smells, édes illattal, soft petals, lágy szirmokkal, intricate shapes, rendkívül bonyolult alakzatokkal, natural variety. természetes változatossággal. God wants us to make our own varieties of flowers. És Isten arra is bátorít minket, hogy a virágoknak a saját általunk készített változatosságát készítsük el. Each individual flower can have over 100 types of smell molecule. És minden virág kibocsáthat magából 100 különböző típusú szagmolekulát is. And the smells are so exquisite, a perfume company will make a lot of money out of flower scents. És hogy annyira jellegzetes és vonzó ez a virágszín, a virágoknak az illata, hogy a parfüm vállalatok rengeteg pénzt csinálhatnak ezeknek a reprodukálásából. Engineers cannot make a flower. Tehát egy mérnök egy ilyen virágot nem tud csak úgy elkészíteni.
If you feel the petal on an artificial flower, it's very rough. Hogyha megfogunk és megnézzünk egy művirágot, annak a szirmát megfogjuk, teljesen más a felszín, egy ilyen durva szövetanyagot érzünk. But a real flower is very soft. De a valódi virágszírom az nagyon puha. So I have some advice to young men. Ezért a fiatal férfiak számára az a tanácsom, If you want to give, don't give synthetic flowers to a lady. ne adjunk művirágot a hölgyeknek, You must give real flowers hanem valódi virágot. to a lady. Yeah. Now I will talk about trees. Most a fákról fogok beszélni. This is a verse from Genesis chapter 2. Ez a teremtés könyve második része, 9. verséből való idézet. And it explains God made trees that are beautiful to the sight. És ez elmondja, hogy Isten olyan fákat teremtett, amik szemre kívánatosak voltak. So this verse is saying that beauty is a deliberate act by God. És ez arra utal, hogy a szépség az Isten teremtő cselekedetének egy kifejezett szándéka volt. When God created these trees, he was thinking, how can I make it beautiful? Amikor Isten a képen látható fákat is teremtette, akkor gondolhatott arra, hogy hogyan tehetem ezeket még szebbé. He deliberately made blossom to be beautiful. Szándékosan tette csodálatossá a virágzást is. I've seen the jacaranda tree in South America. It's just incredible. Dél-Amerikában láttam a jacarandafa virágzását, és tényleg rendkívüli. Evolutionists are very confused about autumn colors. Az evolucionisták rendkívül össze vannak zavarodva az őszi színek megjelenését illetően. I can explain why we have autumn colors. Tehát beszélhetünk arról, meg tudom magyarázni, hogy miért vannak őszi színek. The tree sheds its leaves for winter. Tehát a fa elhullatja a leveleit térre készülve. But when the chlorophyll disappears, the leaf stays on the tree for a few weeks. De amikor a klorofil eltűnik a levélből, akkor a levél még a fán marad pár hétig. And because the chlorophyll goes, it then reveals the color, the other colors in the leaf. És amikor a klorofil zöld színe eltűnik a levélből, akkor a levél egyéb színei válnak meghatározóvá. And the evolutionist wonders, why does the tree bother to keep the leaves for these weeks? És az evolucionistáknak problémát okoz annak megmagyarázása, hogy miután a klorofil eltűnt, akkor a fákon miért marad még több hétig fönt a levél. But the answer is simple. God designed it so we could see the beauty. De a válasz egyértelmű. Isten úgy tervezte, hogy fönnmaradjanak, hogy ennek a szépségében is gyönyörködhessünk. And we see a perfect color scheme. És egy csodálatos szín harmóniát, palettát látunk. Notice how the blue sky contrasts with the green land. Vegyük észre, hogy az ég kékje milyen szép kontrasztot alkot a fűzöldjével. It would be very strange if the sky was blue and the grass was blue. Nagyon fura lenne, hogyha az ég is kék lenne, meg a fű is kék lenne. And blue and green are also restful colors. És a kék is és a zöld is egyben megnyugtató színek. And green is the best background color for bright flowers. A zöld a megfelelőbb háttér a virágos vagy világos növények számára. The atheist says, this is a lucky coincidence. Az ateisták azt mondják, hogy ez egy szerencsés egybeesés. But it's not a lucky coincidence. De ez nem egy szerencsés vagy egy véletlen egybeesés. It's a perfect color scheme. Ez egy csodálatos vagy tökéletes színharmónia. I teach my students they must copy this color scheme. Azt tanítom a diákoknak, hogy ezt a színösszhangot próbálják lemásolni. So there are two ways of seeing trees. Kétféle módon láthatjuk a fákat is. Modern science says I can see some longitudinal fibers. Modern tudomány mindössze annyit mond, hogy hosszant irányban elrendezett rostokat látok. But we are to look at the beauty of wood. De ugyanakkor látnunk kell a fának a szépségét is. Did you know that God has made every type of wood for every type of need of man?
Tudják azt, hogy a Isten minden különböző típusú fát az ember különböző igényeinek kielégítésére készített. God knew all the wood required by builders. Tehát tudta, hogy milyen fára van szüksége az építők, az építmények számára. He knew the wood we needed for furniture. Tudta, hogy milyen fára van szükség a bútorok részére. He made special wood, tough wood for hammers. Készített kemény fát a kalapácsok számára. Did you know that God made very special wood for musical instruments? Tudták, hogy a zenei szerszámok részére is nagyon különleges típusú fát teremtett, vagy hozott létre. There are a few types of tree, like spruce and rosewood. Tehát kevés olyan fa van, mint a fenyő vagy a rózsafa. Engineers call them musical trees. Amiket a mérnökök zenei fáknak neveznek. Because they have exactly the right grain structure for musical instruments. Mivel a megfelelő szemcses vagy sejtszerkezetük van ahhoz, hogy zeneszerszámokat készítsünk belőlük. When God made certain trees, amikor Isten bizonyos fákat teremtett, he thought this tree is perfect for a violin. Arra gondolt, hogy ez a fa tökéletes lesz hegedű számára. Because he knew all of the things that man would need. Mivel már előre tudta mindazt, amire az ember később képessé válhat. Now I'll talk about animal colors. Most akkor a következőben beszéljünk az állatokban lévő színekről. These are a big challenge to evolution. Ezek is komoly kihívást jelentenek az evolúció számára. The color mechanisms are extremely complicated for these creatures. A színképzési mechanizmusok nagyon összetettek ezen teremtmények esetén. Engineers cannot make a butterfly. A mérnökök nem tudnak a semmiből létrehozni egy pillangót. And the butterfly does not need this color. És a pillangónak nincs önmagában szüksége erre a színre, a színkavalkádra. But God has given us this color to enjoy. De Isten azért adta ezt a pompás színt, hogy tudjuk élvezni. On the left are colors by pigments. Bal oldalt pigmentek által okozott színeket látunk. But in the middle are colors by structural coloring by the way light reflects. Jobb oldalt pedig úgynevezett szerkezeti színeket okozunk, amik a fény megfelelő visszaverődése által keletkeznek. So these are very complicated coloring. Ezek bonyolult színképzési mechanizmusokat jelentenek. That beetle does not need stripes. Tehát ennek a bogárnak nincs szüksége csíkokra önmagában. Sometimes an animal uses both methods for color. Néha egy állat a két különböző módszert, a pigmentet és a szerkezeti szint egyszerre használja a színe létrehozására. One of the most amazing colors is from photonic crystals. A színek egyik legérdekesebb fajtája a fotonikus kristályokból származik. This is where the surface has regular dimples that reflect light. És ezek esetében a felszínek, illetve az alatta lévő rétegnek is rendezett periódikus struktúrája van, ami megfelelően veri vissza a fényt. But these dimples have to be very accurate. De ezeknek a lyukaknak nagyon pontos pozíciójuknak kell lennie, ezeknek a rendeződéseknek. Here are 3 examples of photonic crystals. Itt különböző állatoknál különböző típusú fotonikus kristályokat látunk. And on the top is the microscopic view. És fönt a pályáztázó elektromikroszkópos képét látjuk ezeknek. There are many scientific papers like the one at the bottom on studying these. Nagyon sok tudományos cikk foglalkozik ezekkel a struktúrákkal és a szerkezeti színekkel, meg a fotonikus kristályokkal. And the scientists are amazed at the precision design. És a kutatókat lenyűgözi ezeknek a szerkezeteknek és ezek tervezettségének a precizitása. This has all the hallmarks of design. Ezek mind a tervezettségnek az ismertető jegyei. I have published some papers on the peacock feather myself. Én magam publikáltam cikkeket a pávatorról. I just show you some subtle details of beauty on the eye feather. És csak néhány apró finom részletet mutatnék meg a pávator szépségéről. We see some mathematical shapes. Látunk matematikai formákat.
We see the borders. Látjuk a határvonalakat. Notice at the top there's an empty border. Vegyék észre, hogy fönt egy ilyen üres határréteg látható. In the DNA, for the colored borders, the DNA says, have this color for the border. Tehát azoknál a határvonalaknál, a tollszéleknél, amik színezettek, ott a DNS ezt a kódjában tartalmazza. But for the empty border, the DNA says, miss the hairs just at this point. De ahol pedig ilyen üres területek vannak, ott a DNS-ben lévő program tartalmazza, hogy ott ne legyen semmi. I find this the most incredible little detail of design. Ezt a tervezés legcsodálatosabb bizonyítékának látom. It requires a lot of information in the DNA. Ez a DNS-ben nagyon sok információ rögzítését teszi szükségessé. Notice there's a stem underneath the eye pattern, the stem of the feather. Vegyük észre, hogy van egy ilyen tolltő a szemfoltő alatt. But in the eye pattern itself. De vegyük észre, hogy magában a mintázatban ott már a tolltő véget ér. Because gradually the barbs point gradually up vertical. Mert ezek a tollrostok így szépen fölfele összezáródnak és úgy rendeződnek. The reason for this change is so that you don't see the stem at the top. És ennek az az oka, hogy fönt már ne lássuk a tolltüvet, a tollnak ezt a központi vonulatát. So why did God not want you to see the stem in the eye pattern? És miért úgy teremtette meg Isten, hogy a szemfolt tetején ne látszódjon a tolltő, vagy a tollnak ez a vezérfonala? Because if there's no stem, it doesn't interrupt the pattern itself. Azért, mert hogyha a szemfolt tetejében nincsen egy ilyen központi tolltő rész, akkor az nem zavarja meg a szemfoltnak a szép szerkezetét. So God has gone to extreme lengths to perfect the beauty of this feather. Tehát Isten egészen rendkívüli dolgokig elment azért, hogy ennek a tollnak a szépségét láthassuk. Notice on this picture, Vegyék észre ezen az ábrán, the feathers point to exactly a central point. hogy a tollak egy középső pozícióba mutatnak. It's an exact circle, Ez egy tökéletes kört alkot, but each feather is deployed by a muscle. de minden tollat egy külön izom mozgat, megtart a helyén, So the deployment is exactly precise. és ezeknek az elhelyezése, elrendezése rendkívül precíz. It's a perfection of design. Ez is a tervezésnek a tökéletességét mutatja. There's also a royal theme, Van like a king, a royal theme. Van egy királyokhoz kötődő dolog is. Notice the crown feathers, Vegyék észre a királytollakat, and notice the royal blue. Blue is the color of the royalty. és vegyék észre a királykék színt is, ami a királyi szépségre utal. So it's a royal bird. Tehát ez egy királyi madár. Yeah. It's a big problem to evolution. Tehát ez egy nagy probléma az evolúció számára. According to evolution, the female is attracted to beauty. Az evolúció szerint a nőstényt ez a szépség vonzza, And the female associates beauty with health. és a nőstény elvileg a szépséget az egészséggel, a hím egyed egészségével párosítja össze. But the peafowl cannot understand what is beauty. De igazából a páva nőstény nem nagyon érti azt, hogy mi az a szépség. Even if it could understand beauty, why should beauty mean health? De még ha meg is érteni, akkor hogyan tudná összepárosítani a szépséget az egészség fogalmával? And she can't even see some of the details on the feather. És nem is képes arra, hogy a hímpáva tollának és tollazatának a egyes részleteit lássa. And even if she could
associates health with beauty, she doesn't understand genetics. És még hogyha össze is párosítaná a szépséget az egészséggel, ami mögötte húzódó genetikát végképp nem érti. The peafowl does not have a degree in biology. Tehát a pávának nincsen genetikai végzettsége. So this is why the evolutionist says this is the biggest problem for evolution. És ezért mondják azt, hogy ez a páva tollazata az evolúció egyik legnagyobb kihívása. In August this year, there was a big discovery with the peacock. Idén augusztusban egy nagy felfedezést tettek a pávával kapcsolatban. And the scientists could not believe this discovery. És hát ez nagyon meglepte a kutatókat. They discovered laser beams in the feathers of peacocks. A páva tollában ilyen lézersugárzásszerű jelenséget vettek észre. Engineers normally need a lot of equipment to make a laser beam. Általában egy mérnök számára nagyon sok eszköz kell ahhoz, hogy egy lézersugarat előállítson. This is just incredible. És ez egy rendkívüli dolog, hogy a páva tollában egy ilyen lézer jelenség lejátszódhat. In 1860, Darwin wrote this. 1860-ban azt írta, Can you translate? igen, hogy a páva faroktollának a látványa, akármikor is ránézek, egyszerűen beteggé tesz. But Darwin did not realize what we now know about peacock feathers. És Darwin akkor még csak nem is tudta azt, amit ma már tudunk a páva tolláról. He had no idea of the way color was produced. Nem volt elképzelése arról, hogy hogyan keletkezik a szín. So if Darwin was here today, Tehát ha Darwin itt lenne ma, he would be even more sick akkor valószínűleg még betegebb lenne. if he read about the laser beams. Ha olvasna a páva tollazatában megjelenő lézerjelenségről. Yeah. I think birdsong is one of the best evidences for design. Úgy gondolom, hogy egy újabb rendkívüli érve a tervezés mellett a madárdal jelensége. Birds memorize different songs. Tehát a madarak különböző dallamokat tudnak memorizálni. I encourage you to listen to your local songbird. És javaslom, hogy hallgassák figyelmesen a helyi aktuális madaruknak a dallamát. You can hear it singing the same song on different days. És különböző napokon hallhatják, előfordulhat, hogy ugyanazt a dalt énekli a madár. And they will often sing in the same key. És gyakran pontosan ugyanazon a hangmagasságban és hát zenei kulcsban éneklik ezeket. Some birds will inherit a song from their parents. Egyes dallamokat a szüleiktől örökölhetnek a madarak. And some birds, like the nightingale, has up to 300 songs in its repertoire. És néhány madár, például a csalogány, akár 300 dallamot is tárolhat magában. The top line is by J.S. Bach. A baloldali felső sort Johann Sebastian Bach írta. If you were to show a top musician, he would say that is J.S. Bach. Hogyha egy képzett művésznek mutatjuk, akkor a dallam sorozatból felismeri, hogy igen, ez Bach szerzeménye. Because the musician will say, it starts on the key note, it's in the key of C. Ez egy C-dur dallam, és akkor ott kezdődik a dallam, ami Bachra jellemző lehetett esetleg. And it has two phrases. És van két zenei kifejezés. And they're linked just in the right way. Amik pont a megfelelő módon vannak összekapcsolva. And it finishes in the correct way. És pont a megfelelő módon záródik le a zenei momentum. And it has the right harmony. És a harmóniák is pont megfelelőek. So this is J.S. Bach. Tehát ez Johann Sebastian Bachnak a kézjegye. And then you ask the musicologist who wrote the second line. És ha megkérdezzük azt, hogy ki írta a második sorban lévő dallamot, they will say this one is also J.S. Bach. Azt mondhatja, hogy esetleg valószínűleg ez is Johann Sebastian Bach műve. It has all of the musical features of the first one. Ami nagyon hasonlít az első sorban lévő dallammenetre. He will say at least they have a degree in music. És hogy who wrote it? Yeah. És hogy aki ezt írta, valószínűleg van valamilyen zenei fokozata. Then you have to tell them és akkor el kell nekik mondani, that it was a blackbird.
hogy ez valójában egy fekete rigó volt. And then they will be very confused. És akkor ezután hát látható az arcukon a zavarodottság. Because a blackbird does not have a degree in music. Mivel a fekete rigónak nincsen semmilyen zenei tanulmánya. So how did the blackbird write with the musicality of J.S. Bach? És a fekete rigó hogyan énekel olyan dallamot, aminek a muzikalitása Johann Sebastian Bachira emlékeztet. It's a big problem for evolution. Ez is egy nagy probléma az evolúció számára. Then some birds will sing a duet. És egyes madarak duettet énekelnek. Other birds sing a quartet. Van, akik kvartettet énekelnek, ez az afrikai gébics. To sing a quartet, everyone has to know the music. És ahhoz, hogy egy kvartettet tudjanak énekelni, minden résztvevő bandának tudnia kell a dallamot. And they have to cooperate. És együtt kell működniük. This has to be designed. És ennek is nyilvánvalóan tervezetnek kell lennie. Someone once analyzed the purity of music by J.S. Bach. Van, aki egyszer analizálta Johann Sebastian Bach zenéjének a tisztaságát. They said his music is very pure. És azt mondta, hogy az ő zenéje nagyon tiszta. Because he mainly uses pleasant intervals. Azért, mert olyan hangközöket használ, amik rendkívül kellemesek. He doesn't use many unpleasant intervals. És nem használ olyan hangközöket, amik így hallgatásra nem annyira kellemesek. But then they found some birds are more pure than J.S. Bach. Azt találták, hogy egyes madárdallamok azok még ehhez képest is sokkal tisztább hangsorokat énekelnek. The African shrike only sings the most beautiful intervals. Tehát az afrikai gébics olyan dallamot énekel, amiben csak ilyen konszonás hangközök vannak, ilyen tiszta hangközök. Why should the musical shrike sing with such beauty? És hogy miért kell ennek a gébicsnek pont ilyen dallamot énekelnie? Yeah. The world expert in birdsong was W. Thorpe from Cambridge. Cambridge-ből Thorpe professzor volt a madárdalok egyik szakértője. He believed in evolution, aki az evolúcióban hitt, but he was very honest. de nagyon őszinte is volt egyben. He said evolution makes no sense with birdsong. És elmondta, hogy az evolúció nem tud mit kezdeni a madárdalokkal, semmi értelme nincs. And he wrote it in his books. És ezt leírta a könyveiben. He said evolution cannot explain the beauty of birdsong. És elmondta, hogy az evolúció nem tudja megmagyarázni a madárdaloknak a szépségét. So that was very honest of him. Ami hát őszinte volt a részéről. But this is not told to students. Ezt megint csak nem mondják el a diákoknak. Yeah. According to evolution, az evolúció szerint a male songbird sings beauty egy hímmadár dala által énekelt szépség in order to frighten his opponent. Azért van, hogy az ellenfelét elijessze. It's a very strange theory. Ami hát nagyon fura, hogy a szépséget a másik elijesztésével magyarázza. Imagine a battlefield where the soldiers sing to each other to try to frighten them. Képzeljük el egy harcteret, ahol a különböző harcosok ilyen gyönyörű szép dalokat énekelnek egymásnak, hogy elijesszék az ellenfelüket. Imagine a lion singing. Képzeljük el, hogy egy oroszlánt, ahogy egy ilyen dalt énekel. Wants to frighten the other animals. Azért, hogy elijessze a többi állatot. In the book of Job, we read these words. Jobb könyvében ezeket a szavakat olvassuk. It basically says, God deliberately made stars beautiful. Tehát azt olvassuk, hogy Isten szándékosan teremtette a csillagokat csodálatossá. It was a deliberate act. Tehát Istennek ez egy kifejezett cselekedete volt. God is an artist. Tehát Isten egy művész is egyben. He loves beauty. Aki szereti a szépséget. And he filled the universe with beauty. Aki megtöltötte a világegyetemet szépséggel. People often say, why is the universe so big? Gyakran megkérdezik az emberek, hogy miért ilyen hatalmas a világegyetem. In my book, Ultimate Engineering, a végső mérnöki tudományok könyvemben, I explain that the vast universe reflects God's perfection. Elmagyarázom, hogy a világegyetem végtelensége, hatalmassága Isten tökéletességét mutatja be. God had to explore every possible design of galaxy.
hogy Isten gyakorlatilag a világegyetemek minden lehetséges tervezését és megvalósulását fölvonultatta, bemutatta. He had to create infinite beauty. És ő neki gyakorlatilag végtelen szépséget kellett teremtenie. And the latest pictures show endless beauty in the stars. És ezek a legutolsó képek a csillagok végtelen szépségét és gyönyörűségét mutatják be. Of course, the earth is very beautiful. De természetesen a Föld is gyönyörű. So there's two ways of seeing the stars. Tehát kétféle módon nézhetünk megint csak a csillagokra. 2 years ago, they launched the James Webb Telescope. 2 évvel ezelőtt lőtték fel az űrbe a James Webb teleszkópot. The astronomers should have said, "Now we see God's glory." A csillagászoknak azt kellett volna mondani, hogy végre ezzel az új teleszkóppal Isten dicsőségét láthatjuk meg. But they saw gravitational waves. De ők csak gravitációs hullámokat láttak. But we see a majestic Ugyanakkor mi universe. egy fenséges univerzumot látunk. Yep. I already explained to you the beauty of the human body. Már korábban az előző előadásban beszéltem az emberi test szépségéről. You cannot improve on God's design. Tehát a Isten tervezésén nem igazán tudunk javítani. People have tried, Az emberek próbáltak, but it's not an improvement. de szépségben nem nevezhetjük ezt előre lépésnek. This is man's attempt. Ez embernek a próbálkozása. But very briefly, there is a purpose to beauty. De nagyon röviden célja van a szépségnek. It reveals God's glory. Az Isten dicsőségét mutatja be. God wants us to enjoy beauty. Isten azt szeretné, hogy élvezzük az ő szépségét. It gives us a glimpse of heaven. És egyben a mennyről is mennybe is egy rövid bepillantást enged nekünk. In Psalm 50, we read, "Heaven will have perfect beauty." Az 50. Zsoltárban azt olvashatjuk, hogy a mennyben a szépség tökéletességével találkozhatunk. The perfection of beauty. Uh, Yeah. Also, in the Christian life, we are to develop an inner beauty in our character. Ugyanakkor a keresztény életben a szépségnek egy más formáját is elő kell mozdítanunk, a belső szépséget. One of the most beautiful things in life is when God's people sing praise to God. Az életben az egyik legszebb dolog az, amikor Isten emberei Isten dicsőítő dalokat énekelnek. In Psalm 149, it talks of salvation as a beautiful act. A 149. Zsoltárban a megváltásról, mint Isten csodálatos tettéről olvashatunk. Charles Darwin said he lost his desire for beauty. Charles Darwin elmondta, hogy elvesztette a vágyát a szépség iránt. Atheists often say that they lose their attraction to beauty. Az ateisták gyakran elmondják, hogy elvesztik a vágyukat a szépség iránt. This is an English hymn writer. Itt egy angol himnusz vagy versét olvassuk. In this hymn, he said being a Christian made him appreciate beauty more. És ebben a költő azt mondja el, hogy miután keresztény lett, sokkal jobban tudta értékelni a szépséget. When you look at the history of Europe in the last 300 years, ha Európa történelmét nézzük az elmúlt 300 évben, since we rejected the Christian world, világnézetet visszautasították, hogy ez háttérbe szorult. You can see a decline in beauty. Azóta egy hanyatlás tapasztalható. At the time of J.S. Bach, Johann Sebastian Bach idejében the music was very beautiful. A zene nagyon csodálatos volt. And art was beautiful. És a művészet is csodálatos volt. And children were inspired to be taught they were made in the image of God. És az embereket és a gyerekeket úgy nevelték, és arra bátorították, hogy tudják, hogy hogy ők Isten képére lettek teremtve. But since Europe rejected the biblical worldview, de mióta Európa elutasította a keresztény biblikus világnézetet, we see a corruption of knowledge and beauty.
azóta az ismeretnek és a szépségnek is egy leromlását látjuk. So beauty clearly reveals a creator. Tehát a szépség egyértelműen egy teremtőre mutat. And beauty will be an important feature in heaven. És a szépség a mennyben egy nagyon fontos jellemző lesz. Nagyon fontos jellemzője lesz a mennynek. In the two books on the right, I describe beauty in detail. És két könyvben is írok a szépségről. This morning I forgot to mention, I have also written a book on sport relating to the human body. Reggel elfelejtettem mondani, hogy írtam egy könyvet arról is, hogy a sport hogyan érinti az emberi szervezetet. So if you're interested in sport, you could order this. Tehát ha érdekli önöket a sport, akkor a weblapomon keresztül megnézhetik ezt a könyvet és megrendelhetik. It makes a good Christmas present. És ez egy jó karácsonyi ajándék lehet esetleg. Thank you. I hope that's an encouragement to you. És köszönöm szépen, és remélem ez bátorítás volt mindenki számára ez az előadás is.